Nagyon jó. Tamás Anna. Nagyon jó. Kucman Anna. Szuper. Józsa Barbara. Szuper. És Ravasz Ramona. Nagyon jó. Na figyelj csak. Tanultunk nagyon-nagyon sok éneket ebben az évben. Elkezdem az egyiket énekelni úgy, hogy csak a dallamát. Aki tudja, az vagy kezét fölve is kiemelhetja. Jó? Figyelj! La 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 la. Mi a dalnak a címe? Nem az lesz. Figyelj, segítek egy kicsit. La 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 Iglice. Az lesz az. Énekeljük el együtt, de előtte még valamit, mert ugye beszélgettünk arról, hogy ha ide teszünk a kezünket, itt van valami. Mi van ugye itt nekünk? Szívünk. És mi a zenének is van szívverése, ki emlékszik, hogy hívjuk a zene szívverését? Mérőütés. Nagyon ügyes volt. Ugye mindig akkor a lábunkra rakjuk a kezünket. És először elkezdjük, hogy mérőütés össze-vissza van, vagy egyenletesen? Egyenletesen. Na mehet, figyelj! Mérőütés. Rajta Iglice szíven, Iglice, aranyos nyádú Iglice, ahová te hajlasz, én is oda hajlok, Iglice. Árok mellett jártam ma, tüskemen találvannak, rajta kap, mindenhová belekap. Nagyon szuper, nagyon-nagyon jó volt. Figyelj, van még egy, ki az, aki ezt felismeri. La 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 la. La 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 la. Mondjad. La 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 la. La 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 la. Úgy lesz, hogy kezdődik, kinek jut eszébe? Az lesz, mehet együtt, ez is mérőütéssel, jó? Figyelj! Rajta kis kecelányok, fehér forron. Fehér a rózsa, kedvével vagyok, mondom, fordul ide már támasztok, mondom, fordul ide már támasztok. Nagy, ugye csak hát bátrabban úgy, ahogy szoktatok itt, amikor rosszalkodunk, akkor mikor nincsenek itt anyáik, jó? Ugyanúgy lehet most. Na figyelj, ki az az ügyesek emlékszik, hogy milyen ritmusokat tanultunk ebben az évben. Volt 3. Titi, tá és a szünet. Na figyelj! Mehet együtt, ugyanaz legyen, végig. Figyeld az én kezemet, hogy jó? Ja, melyik dalban tanultunk? A dudáról. Melyik? Volt ez az ének, amiben dudáról énekeltünk. Valaki fújta a dudáját. Kinek jut eszébe? A dudáját fújta nagyon. Segítek akkor, egy mesebeli, általában gonosz szereplő szokott lenni, seprűvel a kezében, mézes kalácsházikóval. Melyik az a dal, amit a boszorkányról tanultunk? Melyiket tanultok a boszorkányról? Egy boszorkány. Ó, az lesz az, ja. Kezdtem megijedni. Na figyelj, akkor mehet együtt, csak annyi lesz, hogy ká, szű. És akkor ezt csak elkezdünk énekelni. Figyelj! Ká, szű. Ká, szű. Szuper. Ká, szű. Ká, szű. Egy boszorka van, 3 fia van, iskolába jár az egy, másik bocskor karni megy, a harmadik ül a padon, a dudáját fújja nagy.
Tudom, picit összekeveredett, de nagyon szuper volt. Na figyelj, csücsüljetek el szerintem ide a szőnyegre, mert jobban fogtok látni. Így ide körbe ülj, mindenki úgy üljön, hogy lássa anyát meg apát is. Ti láttátok őket, akkor ők is látnak titeket. Úgy, Kamillács, megoldj, nagyon jó. Én meg ide, de közben engem is felém forduljatok, és csak... Úgy, nagyon szuper, úgy törökülésbe, és akkor mindenki lát engem is. Barbárán, fordulj így meg. Szerintem figyelj csak, ide üljetek át, ide Barbara, ide. Ide csücsek, mert én most háttal ültök anyáéknak. Ide csücsülj át. Nagyon. Nagyon jó. Na figyelj, énekeltünk olyat, emlékeztek, hogy énekeltünk, amikor nyitva volt a kezem, és hogy amikor... Ilyenkor volt hangos, és ha a kezemet a számra tettem, akkor... Ha bátrak legyetek, na figyelj! Melyik énekben énekeltünk a sípról? Mondjátok bátran, akinek eszébe jut. Figyelj, segítek, ez volt a szólj, síp, szólj. Emlékszünk? Biztos, hogy emlékszünk. Na figyelj, akkor hangosan kezdjük, és amikor kezemet a számolja, akkor jó, mehet. Rajta szólj, síp, szólj, forró vízbe teszle, kerék alá teszle. Szólj, síp, szólj. Bátran bizony, ha én éneklek akkor. Nagyon jó. Szoktam nektek hozni egy hangszert. Milyen hangszert hoztam? Gitár! Gitár? Na, milyen nagy hangot tudsz Istenem. Nagyon szuper. Átmászok gyorsan előre hozzám nektek. Énekeljünk gitárral? Igen! Oké. Jól elrúgtam, nehogy véletlenül valaki. Na, figyelj! Énekeltük a csigabigás dalt. Hogy volt a csigabiga? Lassan. Az lesz. Ja, kérdésem, hány húrja van a gitárnak? 6. Nagyon ügyes. Melyik hangszernek van 4 húrja? 3 is van ilyen. 4 húrja. Mondjuk olyan hangszert, aminek húrja van. Hegedű, azaz bátran, ami a hegedűnél egy kicsit nagyobb. Nagybőgő, és ami egy picit kisebb a nagybőgőnél. Cselló, hát megy, ez ügyesek vagytok. Na akkor most, és ezek micsodák? Ezt is tanultuk. Kulcsok, és mire jók ezek a kulcsok? Igen, ezzel tudjuk hangolni, ugye? Na figyelj, akkor megkezdjük. Közben mehet hozzá mérőütés, és hogy tudjuk mennyire gyors, mennyire lassú. Először nagyon lassan meg, figyelj. Rajta, lassan jár a csigabiga, táskájában elesik, várja otthon lánya fia, csigabiga felesik. Nagyon jó, picit magasabban énekelni, mehet gyorsabban, jó? Figyelj! Rajta, lassan jár a csigabiga, táskájában elesik, várja otthon lánya fia, csigabiga felesik. Szuper, mehet még gyorsabban? Igen. Oké, na figyelj! Rajta, lassan jár a csigabiga, táskájában elesik, várja otthon lánya fia, csigabiga felesik. Szuper, tudjuk nagyon-nagyon gyorsan? Igen. Na figyelj, akkor most legyen úgy, hogy gyorsan jár a csigabiga, jó? Mehet? Mindenki fölkészült? Indul, figyelj! Rajta, Gyorsan jár a csigabiga, táskájában elesik, várja otthon lánya fia, csigabiga felesik. nagyon jó! Énekeltünk, mert milyen évszak van most, bár most nem úgy érez.
Tavasz, már nyalat várjuk, bizony, most már a tavasz. A tavaszról milyen dalt énekeltünk? Na figyelj, mehet akkor, én most nem is énekelek. És mi volt a kedvencünk, amit mindig elénekeltünk, mikor jó volt a kedve az évben? Az lesz. Fogunk tapsolni, térdünket ütni, csettinteni, meg kiáltani, jó? Mikor kell csettinteni, meg tapsolni, meg kiáltani, amikor a zenében mi van? Szünet. Mondja, bátran Kamilán, bizony, mikor szünet van a zenében, jó? Úgyhogy nagyon-nagyon figyelj, én meg fogok mutogatni, mint a karmester, jó? Mehet? Ha jó a kedved, üsd a tenyered. Ha jó a kedved, üsd a tenyered. Ha köztünk van és jó a kedved, másoknak is mutasd, lesz majd jó a kedved, üsd a tenyered. Szuper! Ha jó a kedved, csettints nagyokat. Ha jó a kedved, csettints nagyokat. Ha köztünk vagy és jó a kedved, másoknak is mutasd, lesz meg jó a kedved, csettints nagyokat. Jó, ha jó a kedved, üsd a térdedet. Ha jó a kedved, üsd a térdedet. Ha köztünk vagy és jó a kedved, másoknak is mutasd, lesz meg jó a kedved, üsd a térdedet. Jön a kedvencünk, ha jó a kedved, kiálts nagyokat. Ha jó a kedved, kiálts nagyokat. Ha köztünk vagy és jó a kedved, másoknak is mutasd, lesz meg jó a kedved, kiálts nagyokat. Nagyon jó. Csak mondom, hogy ezt nem ilyen hangon szoktuk csinálni, hanem még szerintem a szomszéd óvodában is hallják, olyan hangosan szoktunk kiáltani. Hát figyelj, még mielőtt készítenénk, mert ugye mindig azt mondjuk óra végén, azt várjuk nagyon, közben tudunk mi azért ritmusokat tapsolni is, ugye? Figyelj, megint én fogom először, picit idejövök, hogy mindenki lássa. Én fogom először, és utána jöttök ti. Legyen az első mondjuk az, hogy hogy kicsi, kicsi, nagy, nagy, rajta. Kicsi, kicsi, nagy. Bizony, ez volt a gyerekneve, de mi tudjuk ezt zenei néven is, úgy szól, hogy ti, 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 tá, tá. Mehet együtt. Várjál, rajta. Ti, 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 ti.